Halihó! Szóval vannak még itt újítások. Nézzük csak, kiemelt dietetikusok. Alapvetően mindenki látszódik itt most, később ez majd fizetős lesz. Be tudjátok állítani, hogyha nem szeretnétek itt látszódni, ezt is meg fogom megmutatni, de érdemes itt lenni egyébként, mert ugye aki itt van, őket látja először a vásárló, és nézzük csak, mit lehet itt csinálni. Foglalás, nem tudom, mondjuk nézzük meg, hogy ez hogyan működik. Itt egyből látom én, mint vásárló, hogyha mondjuk ez a link be van ágyazva Instagramba, vagy bárhol máshol, hogy konzultáció foglalása. És tök jó, viszont be kell lépnem, mint vásárló. De most nem vásárlóként fogok belépni, hanem dietetikusként, és megnézzük, hogy miket lehet konfigurálni. Tehát ez a nagyon kreatív példa... hoppá! Példa felhasználó a nagyon bonyolult jelszóval, amit elrontottam, na mindegy. Szóval beléptem, nézzük csak, beállítások. Érdemes beállítani mondjuk a profilképet, lehetőleg egy nagyon jót, ahol látszódik az arc, és nagyon jó a világítás, és szóval hoztam itt egy ellenpéldát kb. Nézzük csak, csinálok mondjuk egy fotót, mondjuk ilyet. Király, nagyon jó. Na, nagyszerű. Ez egyébként nem működött korábban, mint kiderült, most már működik, amint látjátok, szóval tök jó. És nézzük meg, hogy mi van akkor, ha mondjuk el szeretném magamat rejteni. Ennyi le kell görgetni, itt van, kikapcsolom, elmentem, és kész, tök jó. És akkor már nem is leszek ott, nagyszerű. Van még itt egy új menü egyébként, a segítségnyújtási területek. Itt be tudok lépni, és akkor be tudom szépen pipálni, hogy mikben tudok segíteni, mint dietetikus, és el tudom menteni, és ugye ezek később látszódni fognak a profilomon. És az itt is van, nagyszerű, itt van minden, amit bepipáltam, és ki tudom másolni a linket, és mehet is a bióba. Nagyjából ennyi, köszönjük, hogy megnéztétek, sziasztok!